Újra üdvözlök mindenkit a Counter-Strike 1.6 szerverkészítés sorozatom második részében, amikor ugyanis megmutatom, hogy hogyan lehet AMX modot rakni a szerverünkre. Látogassunk el a Google oldalára, majd írjuk be a keresőbe, hogy AMX mod. Bejön a amxmodx.org, menjünk rá arra, hogy download, és AMX Modx Full Installer V1.8.1, ez jelenleg a legújabb verzió. Töltsük le. És kell várni 5 másodpercet. És várjuk meg, még letöltődik ez az installer. Tulajdonképpen az AMX mod egy szerver konfiguráló mód is. De még ez letöltődik, addig a server.cfg-t mutatnám be nektek, amit az előző részben még nem mutattam, viszont elég fontos. Ugye ezt, amit a leírásban megadok, a Cheatstrike, és itt megkeressük a server.cfg fájlt, és ezt ugye ide bemásoljuk. Tehát itt felül server name, ez legyen Video Smart C 1.6 test, Elcom password, ezzel akár kell adminisztrálni tudja a szervert, hogyha neki megvan, ezért olyat rakunk, amit más nem tud, amit más nem ismer. Itt van még rengeteg beállítás, ezeket csak akkor ajánlom, hogy piszkáljátok, hogyha tudjátok, hogy mit csináltok. Esetleg nézzetek utána az interneten, hogyha nem értetek valamit. Majd mentsük el. Közben eltöltődött az AMX Modx installer. Nyissuk meg, és installáljuk fel a gépünkre. Ez gyorsan megy, csak pár megás fájl, és run AMX Modx installer. Rendben. És ugye itt van ez. Next. I accept. Select Mod Directory, erre menjünk rá. Next, és válasszuk ki azt, ahova fel van installálva a szerverünk. Ilyen esetben a C, helpdesk és a Cheatstrike mappát kell kiválasztani. Rendben. Megvárjuk, még kész. És finish, kész is van. Most indítsuk el a szerverünket a már megmutatott módon. És ugye egyből látszódik, hogy több dolgot itt kér, ugye, hogy az AMX Modx-et bekapcsolta, minden rendben van. Ugye most már innen működnek a konzolból az AMX parancsok, tehát az AMX map the dust 2, ez is egyből váltja. Következő részben az AMX-nek a konfigurálását mutatom be.